Van még képek, várjuk, hogy segítség nekik van. Jó, van, mindjárt megyek. Járlom is. Tényleg esett a hó. Nézd ki, bazdmeg. Nem az, hogy ezzel fehér az egész. Úgy néz ki. Te döntőben jöttél? Rossz választás. Úgy hoztak. Ja, úgy hoztak. Engem is. Vagy? Ja. Reggel sétáltam le tegnap. Tibor? Ó, ez nem vicces. Öreg, rendesen. Menni kell locsolni. Megyünk locsolni. Tényleg bekapcsolom a búvát. Átképeket. Bekapcsolom a búvát, szivattyút, Tibi. És az Edót meglocsoljuk. Mindenki fél percig tarthatja a csövet. Az interneten, Pites? Persze. Tényleg. Internet koloszus. Bazd meg, elég a gatyám, menj. Így aludtatok egész éjjel, bunkók. Mi? Aha. Hát ez nem jó ennyire meleg. Hát nekem az meg... Én a kája mellett... Valamit rá kell kötnöm, valami slagot a villanyórára, bazd meg. Pites Ez rátaludtam. 2 napja így megy, fater. Azt a kurva. Így csak 2 éjszakát ment így. Ja, hát tudom. Mert mióta vagytok kint? 3 napja alszol, Pites. Te most rábasztál, mert kedv van. Hétfő van, nem? Kedv van. Nem kell Átaludtad a hétfőt. Nem kell már locsolni, Pites. És csak szolidaritásban maradtunk. Nem tudom.